Na hát, jó napot kívánok ebbe a videóhoz. Ma ezt a nem tudom, ezt a ingyen játékot ki fogjuk próbálni, a Steamen van. Azért kipróbálni, mert mi a faszén, ne, ingyen van. A neve az a Karibiai Ütközők. Nagyon név. Igazából kurva sok dolgot nem lehet változtatni. Zene, kell zene? Most legyen zene. Azt a kurva. Szóval ez levelekre van felbontva, ahogy láttam. Akkor kezdjünk a level 1-ni. Na ez micsoda? Tutorial nem nagyon volt. Akkor mondom, ki kell lőni ezeket a buzikat. Így. Hoppá. Így. Azt tudom, milyen kurva jó vagyok. Hoppá, hoppá. Ez ennyi jó játék. Jobb felső mutatja, hogy mennyi csávó halt meg, hogy mennyi van még. Aztán azt tudja, hogy mennyi van még, és mutatja azt, hogy mennyi ágyú golyónk van még. Jól látom. És most így félbevágom a hajót. Teljesen elsőjön? Nem, oké. Te kis szak... Dögölj, amúgy úgy ne. Ez easy. Jó, talán nem easy. Na úgy easy. Ennyi volt első level, azt az jó nehéz volt. Na. Egyből tudom már ágyújukat, nem tudom, hogy vissza tudok előzni. Ja. Nagyon szigma játék. Vagy még a felvétel? Azt a buzitot lejöjj. Ennyi vagy, tesó. Hoppá. Easy. Azt a kurva, bazd meg, hát. Na, így. Akkor így. És az így nem esik, látsz, kurva. És akkor. Azt úgy. De belevett már konkrétan úgy. De ott dögölj már meg! Baszolj már. Ez lehet, meg. Ennyi. Ez Sigma. Na, ennyi vagy, tesa. Miért volt egy csontváz? Mi volt, hogyha a szigetre vagyok? Azt is szét lehet baszni. Amúgy, bocsi srácok, hogy kb. 2 hónapja nem volt videósz, én az 3 hónap is, de mindegy. Szóval nem volt kedven feltűnésem sem. Azaz túl lusta voltam. De szerintem most, hogy elkezdődött már jobban fogok posztolni. Meg ma voltam kezdvizsgám, easy volt. Most már jöttem, hogy mély vannak Julika nénik az utakon. A voltam első segélyvizsgán, az kb. 3 percig tartott, szóval nagyon szigma. Hát, nekem még csak egy kis Fitma Ferenc hajón van.
Hoppá. Majdnem. Úgy. Ez 40 golyónk van. Ezt így küld. Akkor van nyerem. Úgy. A csontvázak mi számítanak embernek? Egyszer csak eltalálom. Ennyi. Amúgy a zene az nem loopolódik, szóval csak így megy. Tehát nem, amúgy ebben jó lenne olyan feature, ha a hajót félbevágtad, akkor így elsüllyed komplett. Azt hiszem 6 golyóból nem lesz meg. Így. Hat golyóból nem lesz. Aztán újra kell kezdeni. Ja. Ágyú 1, ágyú 2, ágyú 3, mondom 3. Amúgy. Igen. Bazd. Amúgy még repülő szarkot is eltalálja és akkor is felveszben. Amúgy ez a játék eleve 2 euró, csak most a developer egy 100%-osan leállast, ez most ideig ingyen lehet megszerezni. Szóval, amúgy ajánlom, mert ez ilyen gyors kipróbálni, elfoglalja óráig szerintem. És ott már meg lehet nyomni a szóvidót. Dögölj már meg a kurva anyád! Na, zsató, azt a geci. Le tudom lőni a saját hajómat? Nem. Kár. Gáljuk, még nem is számít. Szóval fölöslegesen dobom. Az úgy, az árbóc amúgy az ott jól lebeg. Na, csak sikerül. Kiesik, akkor így is elkezdjük. Így az ott pont rám maradt egy ideig. Így. Úgy. Igen, nagyon jó. Az úgy hogy? De a büdös anyádat már!
Szóval ott az a kis szaron megáll. De ez megint nem lesz meg. Akkor ütállj. Várjunk, akkor így félbevágjuk a hajt. Össze kéne esnie. Úgy. Easy, ennyi. No, Paus 2 hajó. Igen ám. Kicsit hátra. Jó, ezt szétbontjuk. Jó. Egy kicsit hűzünk. Igen, úgy, nagyon jó. Hová ott még élek? Lepattant! Lepattant a csávó! Az 56 golyó vagy 86 bazd meg. Igen, így. Amúgy. Ja, 50. Te ott aztán hogy éled túl, ha? Hogy éled azt túl, he? Majd valószínűleg ezen a héten. Ja, ezen a héten. Szerintem még lesz egy videó. Talán, nem tudom. Majd meglátjuk. Ja. De az még nem biztos. Lehet, hogy csak a nyaralás után fogom beértőteni, nem tudom. Lehet, hogy felveszem az elejét és majd jövő héten azt fogom fel, mert... Azt a keci! Annak egy gépágyúja van? Volt. Na igen, szóval azt jövő héten... Szóval ez a héten felveszem, és jövő héten feltöltöm. A jövő héten honlapról visszaadom leszek. Szóval ja. Lehet, hogy valamit felszkék is voltam, de nem biztos.
Mi a level 18? Ezt meg kell csinálni összesen. Hát csak 43. Ennyi 44. Ilyen kapu. Úgy, milyen hajó ez már, geci? 3 emeletes? Még mindig nem féltek el? Jó, akkor lebontom. Csak hogy bum bum bum. Ennyi. Jézus mája. 52 golyó. Easy-be. Nem tudom, mi a faszék kell nektek 80 állót. Ennyi. Le is fog bontódni. Hát te ott ahogy... Na azért. Ezek fális kérésése van a gravitáció. Azt a geci. 46 csávó van és 68 golyónk. Hát oké. Használom a félbevágás. Azt a geci, ezt leszette a félhajót. Az taktikai félbevágom, ez jól beválik. Jó, bum, bum, bum. Szétbombázunk, gecibe. De persze ő túléli, mert gigacsed, hogy fasz tudni. Geci, még én is tudjuk. Level 14. Ott miért volt egy ilyen kis bevágás? Szóval magyarázza már. Nyilván ilyen kis fisi-fosi egy ágyúmmal szétlőn azt a 3 emeletes gigászi hajó. Jó lenne, hogyha az OBS-nak lenne ilyen dolga, ahol mutatja, hogy már mennyi ideje még. De nem maga a OBS-be, hanem így egy ilyen overlay, hogy így a jobb felső sorból így mutatná, hogy így már 30 perc van. Mint a Xbox, nem, mint a Xbox, mint a Game Pass. Valami olyas. Van egy érzésről, nem az túl nehéz a csó level. Geci! Büdös anyád! Akkor most direkt csak azért megölöm, hogy rosszul. De geci, ha essé már le!
alját kiszem, akkor egész össze kéne omolnia. Omlani? Fasz. Össze kéne esnie. Ennyi, ennyit vagytok, 38 golyommal. Noob! Ez egy 4 emeletes hajó! Minek kell neked 4 emeletes hajó? Ezek ágyukkal milyen lófaszt akartál tervezni amúgy, de már nem azért. Ennyi vagy kis sziget. Ennyi. Oda egyet. Új. Azért. Ennyi vagy tesa? Na azt ennyi volt egész játék. Ez... Ó, van jippi-gyiki-gyiki? Meg van eszpanyol. Most lemjutom, mert már kezd felbaszni. Ennyi volt az egész game? Hát ez lószal se volt. Na mindegy, akkor ennyi volt a mai videó. Iratkozzál fel, vagy nem tudom, oda megyek a házat, azt lelőle, vagy micsoda? Na, szóval iratkozzál fel, ennyi volt a videó, viszontlátásra!